Hát akkor nagyon-nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket, gyerekek. Arra szeretnélek kérni, hogy gyertek egy picit közelebb, nyugodtan. Mert képzeljétek, nincs is rajtam a szemüvegem, és így nem is látlak titeket olyan jól. Na gyertek ide közelebb a színpadhoz. Szeretnék nektek bemutatkozni. Engem Fruzsinak hívnak. Na és mit gondoltok, hogy miért jöttem ma ide hozzátok? Énekelni bizonyám. Na de hogy én is egy kicsit jobban megismerjelek benneteket. Ki az, aki szeret énekelni? Tegye fel a kezét. Ha. Ki az, aki szeret táncolni? Tegye fel a kezét. És aki szeret kiabálni? Na hát, és aki fázik? Fázol? Na akkor majd teszünk róla, hogy ne fázzál, majd jó, bemelegítjük magunkat. Na azt mondjátok még meg nekem, hogy szoktatok-e ti meséket hallgatni, vagy meséket olvasni? Ki az, aki szokott? És szeretitek a meséket? Na hát akkor én most elmondom nektek, hogy hova juthatunk el a mesék szárnyán. Olyan ez, mint egy csodás álom, a mesevilág útját járom, itt hetek hét színű virágok. Pont az az illat, amit imádok, hogy hetek hét fejű sárkányok. A sűrű erdő most átvágunk, és a bárány felhő nekünk véget, majd lelegeli a felhő réted, ott ezt elátod, szívcsókot vált a tündér. Jóból integet, egy borostyán szemű kisgyerek. Hetek-hét országon túl látod, bármi megtörténhet. A kocska ringós lejut mellett, veszünk fényes csillagtelket. A kocsi, a potyautas potyázik, a kis csikóval mókázik. Meglessük a boszorkányt, ahogy elátkozza a királylányt. Az egyszarúra felpattanunk, vágtatunk, lobog a szélhajunk. Itt hetek hét színű virágok, hát pont az az illat, amit úgy imádok. Ott hetek hét fejű sárkányok, a sűrű erdő most átvágunk, és a bárány vagy lelegeli a felhő réted, a messze látod, szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány, a bulibingyóból integet, egy borostyán szemű kisgyerek. Hetek-hét országon túl látod, bármi megtörténhet. Nagyon szépen köszönöm, gyerekek. Hát képzeljétek el, hogy én legtöbbször mesét lefekvés előtt szoktam olvasni. És aztán elalszom, és elrepülök álomföldre. Ti szoktatok álmodni? Tegye fel a kezét, aki szokott. Ilyen sokat.
Na képzeljétek el, tegnap éjjel egy nagyon, de nagyon különös álmom volt. Elmesélem nektek, jól füleljetek, és majd ti megmondjátok, hogy szerintetek jó álom volt, vagy rossz. Nagyon helye ezt a füled, hogy miről is énekelek. Tegnap éjjel az ágyikumban refekvésnél én azt kívántam, mikor anya leoltja a nagy lámpát, küldjön értem egy angyalkát. Anya kiment, álmos lettem, túl sötét volt, kicsit féltem, majd hirtelen nagy fénnyel leszállt az angyal, eljött értem. Megfogta a kezemet, én becsuktam a szememet, úgy másztunk ki az ablakon. A pizsamámban, ahogy voltam, kinn a tetőn ácsorogtam, vártam, mi lesz a folytatás. A szárnyára ültem, felrepültünk, repülés közben énekeltünk. Megérkeztünk egy másik világba, bárány felhők országába. Láttunk sok-sok színes békát, békatáncot, eltáncolták ballábat. A jobb után a nagy is ott volt, felhőből volt, felhőcsókot reám csókot, rétest sütött, megnyesett. Táncikáltunk körbe-körbe, barátom lett egy körbe-törbe. Furuljáztunk Kánonban, autót vezettem a városban. Fagyit nyaltam, búvárkodtam, felhőtóban vitoláztam, felhőfolyóban úsztam én. Fára másztam, bukfenceztem, bánák között emberektem, láttam katicát, egyesek. Elkezdett feljönni a napocska az égre, és egyre világosabb lett. Hirtelen reggel lett, anya bejött és ébresztett. Én felkelek, ígérem, de most az álmom el kell mesélnem. Felhőországban jártam, és képzeld, anya, annyi csuda dolgot láttam. Ilyen nappal áttáncoltam, szalmabálán ukrándoztam, ruhámat a vízbe dobtam, mesztelenül futkároztam, futrinkával fogócskáztam, csillagokkal toválóztam, szivárványon kézen álltam, jó hangosan kiabáltam. Forogtam és elszédültem, puha fűbe hátra döntem, lámát láttam, szedre szedtem, bocát ettem, kecsét vegyem. Jaj, anya, mondtam neki, holnap ugye eljössz velem te is. Nagyon szépen köszönöm. Na, mit gondoltok, gyerekek, szerintetek jó álom volt, vagy rossz? Jó álom volt, olyan jó volt, hogy azt kívántam, bárcsak még nagyon sokáig álmodhatnám ezt a sok-sok-sok klassz dolgot. De képzeljétek el, ebben az álomban, nem is mondtam nektek, volt egy cirkusz. Egy olyan cirkusz, amit elátkozott a gonosz boszorkány. És senki sem azt csinálta, amit kellett volna, de tudok egy varázsigét, és hogyha segítetek nekem elmondani, akkor együtt visszaváltoztathatjuk. Segítetek nekem? Na de egy kicsit hangosabb. Segítetek? Nagyon szuper, hát akkor arra gondoltam, mit szólnátok hozzá, ha ide följönnétek hozzám a színpadra. Hát mégiscsak így azért jobb lesz. Úgyhogy akinek van kedve, az ide följöhet hozzám. Kicsit át is pakolok addig. Gyertek bátran, nyugodtan! Megfogod nekem addig, amíg feljönnek a többiek, mert addig kifújom a nózimat. Na hát akkor, gyertek, álljunk ide föl, közönséggel szemben, hogy azért ők is lássanak minket. Jaj, szóval,
úgy szól ez a varázsiget, elmondom először. Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, és csak így tölcsért csinálunk a kezünkből. Kiabáljuk egyszerre, hepperedeppe, heppendre. Tehát hepperedeppe, heppendre. Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer. Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hepperedeppe, heppendre. Nagyon jó lesz. Na még egyszer utoljára, hogy már a dal közben biztosan jól menjen. Jó hangosan lehet, figyelj! Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hepperedeppe, heppendre. Hát nagyon jó lesz, akkor jöhet a dal, és elmesélem nektek, hogy mi is történt ebben a cirkuszban. Na de addig mondjátok már el nekem, hogy kikkel találkozhatunk mi a cirkuszban, vagy mikkel? Az elefánt! Akrobaták! Nagyon okos, hogy akrobaták, a batákkal! Tigrissel! Oroszlánokkal! Lovacskákkal is, hát még? Bohócokkal bizonyám! És még valakinek eszébe jut valami? Zsonglőrökkel, nagyon okosak vagytok, na mondjad! Varázsló! Azzal is, na akkor elmesélem, hogy ebben a cirkuszban kik voltak, na figyelj! Áll a cirkuszban, mert kint már tömött sorokban, jegyet váltak, tisztelt közönség! Na de a poronmester elveszett, a vidám bohóc morcos lett, a kötéltáncos két bal lábbal kelt. A jósnő fejét csóváljon, ha ez így meg tovább, nincs előadás. Hát bizony, így nem lehet előadást tartani, hát senki sem azt csinálja, amit kellene. Bűvész Bálint pálcája összetört az ágyában, mert ráfeküdt a lusta oroszlán. A kard nyelő meg kard helyett izgalmában karót nyert, a zsonglőr pedig lyukas magú lett. Jaj, a jósnő fejét csóváljon, ha ez így meg tovább, nincs előadás. Hát bizony, ez az egész tiszta őrület. Bizony, hogy megveszed. Csak a varázslat segíthet majd, ha minden gyerek velem tart. Na hát akkor gyerekek, most fog jönni az a varázsige, amit az előbb megtanultunk, és nem csak azt mondhatja ám, aki itt van fönt a színpadon, hanem aki lent van, bátran lehet mondani. Na figyelj, jön. Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hepperedeppe, heppendre. Álljuk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hepperedeppe, heppendre. És lássod át, a poronmester megkerült, a bohóc felvidult, a művész pálcája összefort, a karnyelő pedig összetette minden bátorságát. A nézőtér már dugikban, nők felvonulnak sorjában, a tapsviharban fülig ér a száj. Ha jósnő lábát dobálja, na jól van, akkor lesz előadás. Bizony a téboly közé vált, ha varázslatunk jól bevált. Hát emlékezz majd, hepperedeppe. És meg is hajolhatunk, gyerekek! Hát látjátok, ilyen nagyon ügyesek voltunk, hogy visszatudtuk varázsolni ezt a cirkuszt. Jaj, ha már a varázslatról van szó, képzeljétek el, nem is olyan régen a gonosz boszorkány engem békává változtatott. Képzeljétek el, hogy még varázspálcája sem volt, csak annyit mondott, hogy csiribú csiribá, fruzsi, holnaptól legyél béka. És én felkeltem másnap reggel, csak annyit tudtam mondani összvisz, hogy brek. Na hát,
elmesélem nektek azért, hogy hogy is volt ez az egész dolog. Ha szeretnétek, maradjatok és táncolhattok velem, jó? Tudom, hogy igaz volt minden egyes szó. Egy napon a boszorkány, a békás ápot szólta rám, ami így szólt addig, amíg meg nem csókol a kiválasztott szép király, mint addig fogok a tóban ülni és sírva fregegni. Jaj! Addig leszek zöld színű, míg ideér a szép szemű, és pattanunk a fehér lóra fel. Az álmom ezt feled. Na de hallgass csak, mi történt ezután. Teltek múltak a nappalok, az erdő bőszen hallgatott, és nem csinált semmi mást. Nem jött erre senki más, csak Tóbiás a félnótás. De én tudtam addig, amíg meg nem csókol a kiválasztott szép király, mi addig fogok a tóban ülni és sírva fregegni. Addig leszek zöld színű, míg ideér a szép szemű, és kattanunk a fehér lóra fel, s az átkom elszeled. Na de figyelj, mi történt? Majd egy nap erre téve bedobtam a csábos érem ápolya ízű csókot lehet rám igaz arcomra. A külsőn visszanyertem, több legyet le nem nyertem. Hát így szólt az én mesém, bizony emlékszem még, hogy sírtam én. Elvarázsolt még a fény. Na és akkor most előkészítjük a tenyerünket, hadd lássam mindenkinek a tenyerét. És jó hangosan összeütjük, figyelj! Nagyon-nagyon kiabálunk háromra, figyelj! Egy, kettő, három! Nagyon jó! Addig, amíg meg nem csókolt a kiválasztott szép királyfi, addig kellett tóban úsznom és sírva bregegni. Addig voltam zöld színű, míg ideért a szép szemű, és pattantunk a fehér lóra fel, s az átkom elszelet. Hát képzeljétek, gyerekek, a végén így lett happy end. Köszönöm szépen. Na mit gondoltok, szerintetek jó érzés lehetett békának lenni? Na, képzeljétek el, ilyen nagyon nyálkás, még hideg volt a bőröm, és a légynek sem voltam túl jó íze. Na de hogyha már így a varázslatnál tartunk, akkor játsszuk azt, hogy én most átváltoztatlak titeket pingvinekké. Jó? Ja, jó. Imádod a pingvineket? Na ki tudja megmutatni, hogy járnak a pingvinek? Kis pingvinek, hadd lássam. Na bizonyám. Na képzeljétek el, kis pingvinek. Mondom ezt én, a nagy pingvin. Tudok én nektek mutatni egy olyan táncot, ami egy igazi pingvin tánc. Eljárjátok velem? Jó, szuper, akkor megtanuljuk. Figyelj, úgy van ez a tánc, nyugodtan csináld, amit én, hogy dülöngélve totyogjál, lent is lehetem kis pingvinek, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad ráz, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc. És az a nagyon ügyes, aki még kiabálja is a végén, hogy a pingvin tánc. Na figyelj! Megpróbáljuk! Dülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad ráz, ilyen egyszerű, ez a bing-bing tánc! Nagyon jó lesz, hát akkor jöjjön a dal! Fehér a has, fekete a hát, a hóban látnák a lábunk nyomát. Ha épp a déli sarkon járnánk, ahol nagyon hideg van, bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül balatnánk. Ha épp a
déli sarkon járnánk. Figyelj, jön a tánc! Ne! A pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat farhatunk. De most tühörgélre totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod a lábad tánc. Ilyen egyszerű ez a pingvin tánc! Lóban alhatnánk, hideg lenne, de nem váznánk, ha-ha! Ha épp a déli sarkon járnánk, ahol még ennél is hidegebb van, bárnák alúzhatnánk, cibő nélkül ballatnánk. Ha épp a déli sarkon járnánk, figyelj a tánc! Mert ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most tülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkodd a lábad rász. Ilyen egyszerű ez a pingvin tánc! Tánc, tánc, úgy tűnik kitől találsz, megőrülsz, amikor pingvin tánc. Meglesedem, hogy én is azt, hogy mennyire hideg ez a déli sok. Nézd, ahogy a változom át, megcsodálja az egész család. Mert csapkodok, mert táncolok, mert fekete, fehéren pistolok. Na gyerekek, táncról jut eszembe, kicsit, egy picit arrébb állsz, akkor idehozom a gitáromat, és eljárunk egy táncot. Hogy kell, azt mondjátok meg először, hogy hogy kell ugibugizni? Hogy kell forogni? Hogy kell tapsolni? Hát akkor ez a tánc az menni fog. Na várjátok, idehozom a székemet, idehozom a gitáromat, addig szeretne valaki énekelni valamit? Ki az, akinek van kedve énekelni egy szépet? Szeretnél? Nem. Megfagynak. Hát bizony, most jó lenne egy kis napsütés, már megfagyunk itt. Na te is szeretnél? Na te csak fogd meg. Süsszel nap, céges nap, kettek alatt a ludaink megfagynak. Nagyon ügyes volt! Na ki az, akinek szeretne? Szeretnél? De Viszti nem? Na akkor figyeljetek, idehozom. Köszönöm a segítséget. Köszönöm. Gitár is. Gyerekek, komolyan mondom, nem is tudom, mit csinálnék nélkületek. Na figyeljetek, álljatok akkor oda, mert most ez egy pingvin tartó, igen. Álljatok oda ügyesen, mert táncolni fogunk. Pontosabban hát ti, mert hogy én nem tudom. Jó, oda megyek. Na figyeljetek! Tánchoz felkészülni! Hogy tesszük előre a kezünket? De legyen helyettek, tudjátok, mert így nem fogtok tudni ugibugizni, meg körbefordulni. Egy picit álljatok hátrébb. Na figyelj! Tegyük előre a kezünket! Előre a kezedet, utána hátra, előre a kezedet, utána rázzad, utána ugi-bugi, és aztán forgás, tapsolj egyet, hajtás, előre a lábadat, utána hátra, előre a lábadat, utána rázzad, utána ugi-bugi, és aztán forgás, tapsolj egyet. A sapkádat, utána hátra, előre a sapkádat, utána rászad, utána ugi-bugi, és aztán forgás, tapsolj egyet, hajtás, figyelj, mert gyorsulunk, előre.
most leszünk a leggyorsabbak. Ó, felkészülni előre. A hajadat utána hátra, előre a hajadat utána rázad, utána bugi-bugi és aztán forgás. Tapsolj egyet, hajtás! Nagyon ügyesek! Ez nagyon gyors volt, ugye? Túlságosan is gyors volt? Azt mondod? Kipróbáljuk minden hangszert, hogy működik-e igaziból, nem csak füllentek. Na, ugye értek? Így elszakad, ez csak egyesével lehet, tudjátok. De majd a végén megígérem. Na figyeljetek, van egy ötletem, kerekedjünk föl, ítélvíz idején. És induljunk el abba a vásárba, ahol mindenféle állatot lehet vásárolni. Mindenki talál! Na gondoljon ki mindenki valamit! Na figyelj! Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Vegyük el ezt a tyúkot! Tyúkot vettem a vásárba fél pénzzel. Tyúkom mondja a kitrák, hogy kári kityom, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Na most milyen állatot vagyunk, ha tyúk van? Vegyünk kakast a tyúk, mert nem mozgass, mert nem lehet hallani a hangomat. Hát akkor majd mi lesz? Na figyelj! Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Kakast vettem a vásárba fél pénzzel. Kakast mondja, kukurintú! Tyúkom mondja, kitrágod. Kári kityom, édes tyúkom, mégis van egy fél. Van tyúk, még mit vegyünk? Vegyünk lovacskát! Jó, mit mond a lovacska? Hihaha! Na figyelj, akkor hadd hallja! Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Lovat vettem a vásárba fél pénzzel. Lovat mondja, nyi-ha-ha. Kakas mondja, kukurikú! Tyúkon mondja, kitrágot. Hallani. Na figyelj, enged is el, jó, nem kell abba belekapaszkodni, köszönöm. Úgy. Na most mit vegyünk már? Van lovacska, van kakas, van tyúk, van a csinta. Na akkor hallottam én disznót. Disznó, mit mond a disznó? Ez lesz az utolsó állat, amit veszünk gyerekek, mert ez a vásárlás, hát ez egészen kaotikusra sikeredett. Na figyeljetek, veszünk akkor disznót, és én elmentem a vásárba, fél pénzzel. Nem mozgás, disznót vettem a vásárba, fél pénzzel. Disznó mondja, röp, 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 lovam mondja, nyi-ha-ha. Kakas mondja, kukurikú! Tyúkom mondja, kitrágod. Kári kityom, édes tyúkom, elfogyott a fél pénzem. Gyerekek, annyira ügyesek voltatok, miközben azért egy picit itt megizzadtam, de semmi baj. Na jó, akkor ezt most eltesszük, jó? Majd a végén akkor megnézhetitek. Tudom, hogy nagyon itt van a gitár, de már itt... Na figyeljetek! Azt mondtátok, hogy szerettek kiabálni, így van ez? Álljunk egy picit arrébb, jó? Oda arrébb egy picit. De jó szagú málnapokor. Arrébb egy picit még, jó? Picit álljál arra. Na figyeljetek, képzeljétek el, van nekem egy nagyon jó barátom, őt úgy hívják, hogy Józsika.
szegény egy nagyon aranyos, csak én azt gondolom, hogy szegény egy pici flugos, talán nincs ki mind a négy kereke, de azért nagyon szeretem, írtam is róla egy dalt. Az lenne a nagy harci feladat, amikor felemelem a kezemet, figyelj csak, azt fogom nézni, hogy ki a leghangosabb. Amikor felemelem a kezemet, akkor azt kiabáljuk hangosan, hogy Maj szól! Jó? Na figyelj, kipróbáljuk. Maj szól! Mit jelent ez a szó? Az, hogy eszik, nagyon okos vagy. Na figyelj, második próba. Maj szól! Figyelj, harmadik próba. Maj szól! Szuper, hát akkor jöjjön a dal, és amikor pedig emelem a kezem, akkor meg kiabálunk. Persze lehet táncolni is, azt mindig lehet. Józsika, Józsika csápol, rázgarikát hegedülget, répa püréd alatt csendül, pancsalidok, asadülled. Józsika, Józsika boxol, hasba püfölve a holdat, az eherész puha gombóc, fénykeze visszabokozgat. Na figyelj! Józsika, Józsika, majszol tök! Mi vízzel a hagyma, sajtos eper vagy ikra, s kell csopi önnet a babra, fúj! Józsika, Józsika alszik, forgyogik a kibasz az álma, zöldegerek és lila macskák, hát tömbesző szükkel a fána. Na figyelj! Józsika, Józsika, majd mi vízzel a hagyma, sajtos ebben vagy ikra, s kell csoki önnek. Na még egyszer figyelj! Józsika, Józsika, majd a vízzel a hagyma, sajtos ember vagy ikra, hogy kell csoki önnet a babra, de Józsika. Hát ti aztán szuper hangosak vagytok, nagyon klassz. Nem is tudom, mikor találkoztam utána ilyen hangos gyerekekkel. Na akkor hangos gyerekek, szerintem sétáljunk le oda. Jó? Sétáljunk le, ott a lépcsőnél. Olyan, nem is fázik a fejem. Bizony, meg képzeljétek el, itt van két ilyen melegítő berendezés, ami itt adja nekünk a finom meleget, de lent már hideg lesz, úgyhogy kap vissza a sapidat, jó? Én majd mindjárt, én is lejövök. Igen? Na hát akkor most még ügyesebbekkel találkoztam. Na akkor! Most azt játsszuk, hogy beszállunk egy fakerekű kocsiba, és elindulunk föntről a domb tetejéről, még lassan, lassan, lassan indulunk, és azután pedig jól begyorsulunk, jó, ahogy leírunk, és aztán újra lassan. Na figyelj! Fut a kocsi kereken, domból, dalról, lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek, és gyorsul a kocsi, és fut a kocsi kereken, domból, dalról, lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek, na még gyorsabban. Fut a kocsi kereken, domból, dalról, lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek, na leggyorsabban. Fut a kocsi kereken, domból, dalról, lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. És lelassultunk. És akkor most visszahúzzuk azt a kocsit a hátunkon. Aj, föl a dombra, jaj, de nehéz! És akkor megérkeztünk, és képzeljétek el, el is tudjuk ezt énekelni. Lassan fut a kocsi kereke,
dombol dalról lett vele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. Na gyorsul a kocsi, és fut a kocsi kereke, dombol dalról lett vele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. Na még gyorsabban, fut a kocsi kereke, dombol dalról lett vele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. Képzeljétek el, nem tudom, hátul hallottátok, de egy nagyon-nagyon sokan mondták ezt a kocsis verset, nagyon örülök. És most megérkeztünk ide. Tudjátok, kivel találkozunk? Hát Zétivel. Van itt olyan, akit úgy hívnak, hogy Zéti? Senki? Hát pedig mi most Zétivel találkozunk, és azt fogjuk játszani, hogy... Zéti? Zéti egy jó barátom, képzeljétek el. És néha el szoktam játszani a gondolattal, hogy mi lenne akkor, hogyha átváltoztatnám őt mondjuk cicává, vagy kígyóvá. Na hát elmondom nektek, hogy mire jutottunk. A Zéti kígyó lenne, magas vára feltekeredne, na most babává és csigává. Ha a Zéti baba lenne, anya pociába viceregne, ha a Zéti csiga lenne, a hátán egy házat cipelne, mondjuk ruhává. Ha a Zéti ruha lenne, mesztelen testeket vedne, ha a Zéti gólya lenne, gólya lánynak kelepelne, mondjuk most katonává, aztán lufivá. Ha a Zéti katona lenne, fegyverrel menetelne, de ha a Zéti lufi lenne, változtassuk át Bruzsivá, az én vagyok. Ha a Zéti Bruzsi lenne, gyerekeknek énekelne, én a Zéti nagyon szeretem, meglátom, meg is ölelem. Képzeljétek el, köszönöm szépen. Idén én Zétivel vártam a Mikulást. És nagyon sok dalt énekeltünk neki. Ti énekeltetek valamit a Mikulásnak? Na, mit énekeltetek a Mikulásnak például? Mikulás, kedves Mikulás, gyere már, minden gyerek vár. Krumpli, cukor, csokoládé, jaj, de jó, de a virgács jó gyereknek nem való. Mikulás, Mikulás, kedves Mikulás, gyere már, minden gyerek vár. És kaptatok virgácsot? Igen! Hát van olyan is, hogy igen, van olyan is, hogy nem. Te 200 csokit kaptál? Te jószagú málnabokon. De azután majd mossál fogad. Na és azt ki tudja megmondani még, figyeljetek, hogy milyen ünnep közeleg most? Karácsonynál körbenek. Hogy a Jézuska még nincs? De valahol éppen fönn száldos. És énekeljünk neki egyet, hát ha meghallja, jó? Például azt, hogy... Kis karácsony, nagy karácsony, kisült-e már a karácsony, a kisült már ide féle, ad egyet meg melegébe, jaj, de
szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gertya. Itt egy szép könyv, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Van, jaj, de fázik, csizmám sarkán égszik, tázik, a szikrázik, ha cikrázzon, azért van ma szép karácsony. Hát nagyon ügyesek voltatok. Valaki tudja tovább? Na most jöhet akkor a tap, mert így volt azért befejezve a dal. Nagyon ügyes volt, hát ezt én is látom neked. Lejössz végre, érkezett hozzám a kérdés. Lejövök végre, egy búcsú táncra hozzátok. Még eljárjuk egyszer a pingvin táncot, és most már én is itt leszek lent, nálatok, veletek. Hát itt lent futok. Nem, gyertek le, én is lejövök most. Én is lejövök hozzátok. Azt te rajzoltad? Júj, de gyönyörű, hát az nagyon szép, hallod. Gyertek le, én is lejövök, gyertek. Jaj, de jó itt köztetek, na hogy volt az a pingvin tánc, ki tudja? Úgy volt, hogy dülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad ráz, ilyen egyszerű, ez a pingvin! Hát akkor nincs más hátra, mint hogy jöjjön a dal, és én ezzel búcsúzom tőletek. Ilyen gazdag van, a pingvin ilyen gazdag, na hát! Fehér a has, fekete a hát, a hóban látnánk a lábunk nyomát. Ha épp a déli sarkon járnánk, bánákkal úszhatnánk, cipő nélkül balaknánk. Ha épp a déli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Meg a pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De különgélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnya csaszkod a lábad ráz, ilyen egyszerű ez a pingvin táncolunk. Hóban alhatnánk, hideg lenne, de nem bázzánk, ha-ha, ha épp a déli sarkon járnánk. Bánákkal úszhatnánk, cipő nélkül balaknánk, ha épp a déli sarkon járnánk. Ho, mert a pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most dülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnya csapkod a lábad ráz, ilyen egyszerű ez a pingvin tánc. Tánc, tánc, tükrűni tükrőt a lábad, megőrülsz, amikor pingvin tánc. Meglesheted ma déli sas, hogy mennyire hideg ez a déli sas. Nézd, ahogy a változomán megcsodálja az egész család. Nem csapkodok, nem táncolok, mert fekete, fehére pisogok. Na, hadd látom! És hogy velem együtt énekelhetek és táncoltok, és mindenkinek nagyon boldog karácsonyt kívánok. Sziasztok!